10 program, amit semmiképp ne hagyj ki, hogyha Balira jössz nyaralni. Már több mint 15 hónap élek Balin, és büszkén mondhatom, hogy bejártam és felfedeztem az egész szigetet, rengeteg kalandon és élményen vagyok túl, és elég gyakran látom ezt a kérdést, hogy mit csináljunk Balin, milyen programokat ajánlanék. Úgyhogy ezzel a videóval összeszedtem nektek a 10 kedvenc programomat, amit szerintem semmiképp nem érdemes kihagyni, hogyha Balira jöttök nyaralni. Nézzük meg őket! Az abszolút kedvenc programom napfelkelte a Montbatúron. Van lehetőség túrázni vagy jeeppel felmenni a vulkán közepéig, ahonnan gyönyörű a kilátás a napfelkeltére. Mi az utóbbi opciót választottuk, ehhez a programhoz elég korán kell kelni és elindulni. Minket hajnal 2-kor vettek fel Csanguban, onnan elvittek a vulkán lábához, ahol átszálltunk egy jeepbe, és onnan mentünk tovább. Reggelit, kávét és teát szolgáltak fel nekünk, az egyik legszebb napfelkelte volt, amit itt láttam. Ha a sétát választjátok, akkor kb. 2 óra túrázással számoljatok, nem kell semmi extra hegymászásra számítani egyébként. A második kedvenc programom a raftingolás volt. Ez egy 2-3 óra hosszú reggeli program, amit megelőz egy 10-15 perc lépcsőzés. Ahogy leértünk a folyó mellé, beszálltunk a csónakokba, és megkezdődött a móka. A folyó alapvetően nem extrém, és szerintem gyerekkel is simán bevállalható. Plusz pont a guide-oknak gondoskodtak róla, hogy jó legyen a hangulat, nagyon sokat dobott az egész élményen. Ezt általában a raftinggal egy csomagban szokták értékesíteni. Minket bevittek egy mocsár pályára, ahol kedvünk szerint lehetett driftelni és versenyezni. Ha szeretsz vezetni, akkor nagyon fogod élvezni ezt a programot, de készülj fel, hogy saras leszel. Én nagyjából így néztem ki utána. A következő 2 program vagy helyszín az mind a 2 Nusa Penidán található. A 2 legszebb part, amit valaha láttam, az első a Diamond Beach. Ide érdemes napfelkeltére érkezni és fentről megnézni, majd pedig lemászni, ha van lehetőséged. Ez már egy kicsit hardcore-abb a lenti részen, mert kötélen is kell mászni picit. Ha nem vagy olyan kondiba, hogy megtartsd a saját testsúlyod egy kötélen, miközben egy sziklán kell leeresztened magad, akkor meg se próbáld. Ha igen, akkor viszont mindenképp mász le és mártózz meg a vízben, de legyél nagyon óvatos a sodrással, ne úszz be azért annyira nagyon. A másik kedvencem a Kelinkin Beach volt, ez szintén Nusa Penidán található. Ide érdemes naplementére menni, hogy elkerüld a tömeget. Elég nehéz lejutni és felmászni is, embert próbáló feladat. De ez ne vegye el a kedved, hiszen fentről is elég gyönyörű a látvány. Ha Nusa Penidára mész, mindenképp tölts ott egy éjszakát legalább, különben elég elveszhetetlen lesz, ha csak napi túrára mész. A legtöbben napi túrákra mennek, és ha te is ezt választod, kb. Egész nap dugóban fogsz ülni. A sziget kb. 9-10 után teljesen káosz, dugó van és nem halad senki sehova. Mind a 2 hely nagyon turisztikus és elképesztően sokan vannak, viszont ha napfelkeltére és naplementére mész, akkor már nem lesznek annyian. Ugyanis az utolsó hajó délután 5-kor indul vissza Balira, és a napi túrázók ezt el kell, hogy érjék. A következő hely egy vízesés, és nem is feltétlenül a vízesés látványa miatt tettem ide, hanem inkább a programok miatt, illetve az egész élmény miatt, amiket ott tudsz csinálni. Van lehetőséget cliffjumpolni és lecsúszni egy ilyen természetes csúsznán. Én az első ugrás után rosszul érkeztem és berepett a dobhártyám, aminek köszönhetően 2 hétig nem hallottam a jobb fülemre, bár ez nem meglepő egy ilyen ugrásnak köszönhetően. Egyébként 5, 10 és 15 méterről tudsz ugrani.
Ha már vízesés, akkor szerintem mindenképp érdemes meglátogatni a Nung Nung vízesést. Nekem egyébként ez a kedvencem, szerintem kb. Már 20-szor voltam ott legalább. Egyébként ez az egyik kedvenc fotóspotom is. Több mint 500 lépcsőfokon kell le és felsétálni, úgyhogy ha meg szeretnéd látogatni ezt a vízesést, akkor ezt vedd figyelembe. Szidemen nem nagyon turisztikus, és mindenhol rizsföldek vannak, nagyon nyugis és gyönyörű. A helyek is teljesen máshogy állnak a turistákhoz, mint például Kutában. Itt még megkapod azt az élményt, amiért Bali felkapott lett. Bali többi részéhez képest sokkal kedvezőbb áron lehet találni nagyszerű villákat, ami tökéletes lehet egy kellemes, relaxáló hétvége eltöltéséhez. És ha már Szidemenben jársz, akkor itt a következő program, ami szintén az egyik kedvencem volt. Ezüst ékszerkészítő workshop. Itt saját kezileg tudsz ékszert készíteni, gyűrűt, karkötőt vagy akár nyakláncot. Én ezt a gyűrűt készítettem, amin egy viking szimbólum található, aminek a jelentése Create Your Own Reality, magyarul teremtsd meg a valóságodat. Vagyis ennek indult. A teteje a csiszolástól lekopott, de a lényeg, hogy én tudom, mit szimbolizál. Végül a 10. pedig a szörfözés. Ha még soha nem szörföztél, akkor Bali a tökéletes hely megtanulni. Kuta, Canggu és Kedungbu partjainál kisebbek a hullámok, ezért itt érdemes kezdeni. Ha pedig haladó vagy és egészen extrém hullámokra vágysz, akkor pedig Bali déli része, Uluwatu vagy Nusa Dua lesz a te helyed. A partokon lehet bérelni deszkát, ez általában 50 000 rupia egy sessionre, ami kb. 1100 forint, szóval nem egy nagy összeg. A szörfoktatás pedig átlagosan 400 000 rupiába kerül. És hogyha szeretnétek a legtöbbet kihozni a nyaralásotokból, illetve szeretnétek magyar nyelvű idegenvezetést, akkor ajánlanám nektek Szilárdot, Erikát, illetve Veráékat, mind a hármajuknak megtaláljátok az elérhetőségeit a leírásban. Ez lett volna az én Bali Top 10 videóm, viszlát a következőben!